Sziasztok, én Kopi vagyok. Ez itt a World of Tanks. A World of Tanks. És ebben hát játszani fogunk. Soha nem szarok képernyőállás. Hát nincsen handicapem. Jó, hát oké. Látunk, hát szokott játszani zenémmel, azt nincs akkor viszont T-34, hát sunak vettem ki magam, de nem. Azt mondom, hogy nem, mert nem éri meg. Nem. Következne egy vágás. Na, itt vagyok, beállítottam a kamerát is, és már is megyünk a csatába. Hú, hát hetesek. Jó, egyelőre jó. Úgyhogy hát remélem, hogy lesz magyar, meg ilyenek. Pillanat. Ó, látom is, hogy már újult a... Mi újult még? Hát... Jó, hát nem. Jó, hát induljunk. Annyit tudok mondani, hogy alap a cső. Nem alap, hanem... Ups, bocsász, menj. Most ezért állt meg, hogy... komolyan ezért állt meg, hogy így fogja be... Na, beakadtam. Azért itt nyomolunk mi előre. Mint a hülyé. Ó, és ott az első csapásunk. Hát, hogyha... Első csapásunk lett volna, ha... Gyorsabban becélzom, meg ilyenek. Mert akkor... Ugye... Ott az STM-ér gyerekek, ott. Ó, mellé, hát... Tovább nem nagyon akarok menni, mert akkor fogja Ó, már nyomódnak előre a csapattársaim, hát akkor miért nem menjek már én is. És ahogy mondtam, elnézést a kameraállásért, mert hát nincsen handicapem, vagy mi. És hát ezért nem tudok olyan jó felvételeket csinálni. Mert nincsen handicap, és gondolom, hogy azzal könnyebb lenne. Bocsánat a technikai hibákért, csak... Bocsánat a csúszásért, csak... Sajnálom. Hát remélem, hogy azért követtek még, mert... Van mondjuk olyan kamerám, csak az nem tudom, hogy melyik kell venni, mert akkor írjátok már be, vagy... Írjátok már le, létszik valamibe, hogy kell, ha még egyáltalán adtok kommentet, mert ha senki nem adott eddig. Aztán
Rudikám. Basszus. Amúgy Minecraft 1.9-ről is lesz majd videó. Fú, az nagyon durva az a játék, úgyhogy ajánlom, hogy keressétek meg, töltsétek le, mert van már benne purpur blokk. Ez egy ilyen rózsaszín tégla, de kurva jól néz ki, nem tudom. Viszont vannak hátrányai, hogy már nem lehet átmenni a endbe, úgyhogy... Hát igen, no end. Basszus. Hát igen, szörny van, hát nem tudom. Hát át lehet menni, csak én nem tudom, hogy kell fejtsétek. Ja, meg Iron Golemet, tudjátok, azt a vasembert már nem lehet idézni, mert már nem lehet. Sajnálom, hogy én elmondom az igazat, csak pillanat. Tehát hopp, elnézést a háttérzőkkel, mindjárt meg ide is megoldom. Na hát igen, itt vagyok, újra, csak kikapcsoltam a tévét, mert közben ment, úgyhogy, ja, hát vettem ilyen szaxon, nem tudom, hogy ez milyen, közben, reménykedjünk, hogy jó lesz, hoppá, most lesz a kamera csúszásért már megint, csak mondom, hogy... Na, csak hát mondom, hogy annyira jó izém nincs. Úgyhogy... Ja. Közben egy kicsit előrébb megyünk. Igen, előrébb megyünk. Szóval itt előrébb nyomolunk, hogy elérje a látóterünket. Oh. Hoppá, ott is az első áldozat. Odaig nem ér. Látod, odaig nem ér az a csúnya. Jó, mert itt vagyok a ház előtt. Ekkora nyomorékot, mint én. Szépen mondom. Szerre meg ott állok a ház előtt. Úgyhogy, ja. Az csak egy helyből nyomorék. De hülye, ez nem látja, hogy van a lehetünk. Ez az én vagyok legalábbis. Na, szépen megálltak ilyen hó, vagy én azt mondtam, az elég durva, úgyhogy. Na, valaki lőtt neki egy láncost. Hát azt már kinyírják, nem akkor megküldök.
Bassza meg! Itt van a T2-es Light! Anyád! És kinyírt csomó mindenkit. Hozzá engem. Legközelebb mindjárt engem fog kinyírni. Jó, meghaltam. Ah! Engedj már utat ennek nekem, hát... Fúss! Run away, run away! Kár volt, ez kár volt. Aj, meghaltam. Úgyhogy ennyi volt az életem. Egyébként nem a videó, nyugodjatok át, mert a videó az... elnézést. Ezért. Mert a videó az tovább tart. Természetesen. Ó, hát itt valami kincs volna, mindjárt lesz. Mindjárt van T-37, ennyi pénz is kell hozzá. Nagyon sok. És ezt eladom, akkor mennyibe kerül? Hát... Ja, 600 körül majd eladhatom. Egyébként egy light tank, úgyhogy szerencsém van. Van. Mit keres itt egy marder? Hát ez semmit nem fog át... Ja, nem szóltam, hogy hatosok közé betelti szegény marder. Szeretlek. Mi van? Remélem nem engem szeret. Szóval ez magyar, nem? Adjál már utat, te bonkó! Én voltam a hülye, aki belement. Ó, hát mi ez itt? Ez valami újdonság, itt a híd. Hát itt a híd, geci. Ez új. És ennyi. Na hát ez a videó ennyi lett volna, hát kösz a figyelmet.